Szép jó napot kívánok! Üdvözlet mindenkinek! Hát ez most egy ilyen esti motorozás, vagyis hát csak egy ilyen röpke kis gurulás, ugyanis én még soha nem néztem meg ennek a motornak, hogy milyen a műszerfala így az esti fényekben, illetve lövésem sincs még arról, hogy a fényszóró milyen. Ugye ennek egy LED fényszórója van. Én már láttam egyébként külföldi csoportokba, hogy hát upgrade-elik, vagyis hát unupgrade-elik, mert hogy ugye ez egy ilyen kis ilyen retro klasszikus motor, amúgy mindenhol, na itt mindjárt folytatom, előbb itt ment egy rendőrautó, előtte ment egy másik, és a stop táblánál nem állt meg, úgyhogy mindjárt rendőrautó, ahogy fordult, már nyomta is föl a villogót, és ahogy nézem már itt is vannak félreállva, úgyhogy az lehet, hogy ez a stop táblánál való nem megállás, ez most sokba kerül. Na szóval külföldi csoportokban már láttam olyat, hogy ugye unupgrade-elik. Ez azt jelenti, hogy visszaalakítják LED-ről sima ilyen izzószálas fényforrásra. Lehet kapni egyébként pont hozzávaló lámpatestet, és akkor azt kicserélik. Nem tudom egyébként Magyarországon ez mennyire lenne szabályos, ugye, hogyha ezzel készült. Mondjuk Angliában lehet, hogy ezt könnyebben meg lehet oldani, de aztán a fene tudja. Én mondjuk ilyenben abszolút nem gondolkodok, mert ha ez a LED sokkal jobb ráadásul, mint a sima izzószálas, ezt még nem tudom, mert még itt a város fényei megvannak, majd mindjárt egy kicsit kimegyek valahova a sötétbe, aztán ott majd megnézzük. Szóval én nekem ezen ágában nem lenne így visszaalakítani, mert én úgy vagyok, hogy fő a biztonság. Bár valószínűleg úgy sokkal szebb a motor kinézete, de hát én nem áldozok be mindent a szépségért. Hát annyit csináltam egyébként én is, hogy vettem hozzá egy ilyen fényszóró rácsot, ezt egyelőre még nem raktam fel. Azt se tudom egyébként, hogy szabályos-e ilyet felrakni, mert a fene tudja, azt is majd meg kéne nézni, hogy esetleg valamit befolyásol-e a fényszóróból. Ugye, amit lehet látni, hogy itt ez a LED fényforrás, vagy ez a fényszóró, ez úgy, hát nem is felezve, hanem mit tudom én, 1/3-2/3 arányba meg van osztva vízszintesen, és a felső része, ugye, ami lefelé világít, az a tompított, és ahogy látszik, itt a bevágásba, az alsó 1/3 kapcsolja még hozzá reflektorként. A műszerfal az nagyon tetszik, az szuper jó itt a fényeknél, vagy az esti fénybe. Hát a fényszórót azt majd mindjárt itt elkanyarodok jobbra, aztán elvileg ott nem lesz közvilágítás. És akkor ott ki tudom próbálni. Erre a kis üzemi útra, amelyen én annyit közlekedtem ugye legutoljára kamionnal, hiszen ez vezet a telephelyre, és ugye ha Budapest felől jöttem mindig vissza, akkor bizony erre mentem. Itt még van egy mini ipari parkos rész, mert nem ez a nagy ipari park, itt még van közvilágítás, de ha jobbra elfordulok, akkor ott feltehetően majd egy idő után korom sötétség lesz, mint például már itt. Na hát eddig jó. Reflektor. Aha. Érdekes. A tompított az nagyon jó, az nagyon tetszik. Elég fura szagok vannak. Mondhatnám azt is, hogy büdös van. Na, itt rányomunk egy reflektort. Hát tök jó. Hát király. Komolyan mondom, a Fiaton nincs ilyen világítás. Hát ez szuper.
A reflektor az mondjuk mehetne még távolabb, de lehet, hogy nincs beállítva rendesen a lámpa, hogy egy kicsit, ugye így van tompítottan, és így van reflektoron. De jó, abszolút jól lehet vele látni. Pedig szemüveges vagyok, és ugye még előttem még a sisakplexi is megvan. Úgyhogy szuper, csak közben utolért valami autó, úgyhogy őt el kéne engedni ezen a hepe-upán. Annyira nem merek menni, mert itt egyébként elég sok állatka van. Na, ő itt szépen elmegy. Nagyon jó. Egyébként innen jobb oldalról indultunk az előbb, a tatabányai sportcsarnoktól. Nem azért nem megyek, mert nem látok, hanem tényleg itt elég sok a vad. Ráadásul ugye most már írják, hogy megkezdődött ez a szarvasbőgés is. Úgyhogy fő az óvatosság. De jó, meg a reflektor kapcsoló is tök jó kézre áll, nem is nagyon kellett eddig használni. Ugye van ilyen kis ravasz is, ez megvan. Itt elmegyünk jobbra-vissza be a városba. Az megvan, egyedül az izé hiányzik, ugye, amit korábban mondtam. Micsoda, vészvillogó kapcsolója, sajnos az nincsen, pedig az úgy jó lenne, amikor, mit tudom én, jövök melóból haza, aztán óvatosan elmegyek a kocsisorok között. Nem lenne baj, hogyha még elől két irányjelzőt látnának a tükörbe villogni, hát így mindig csak kicsapom balra, aztán valami figyelemfelkeltő legyen még ugye a fényszóró mellett. Na, de határozottan jó. Úgyhogy, hát fel fogom tenni, mondom, ezt a fényszóró rácsot, mert amúgy meg szerintem tök jól néz ki vele a motor. Aztán megnézzük, hogy valamit fog-e le a fényszóróból. Azt láttam, hogy a Royal Enfieldnek például gyárilag lehet hozzá vásárolni hasonlót egyébként, azt a mintát is lehetett volna rendelni. Úgyhogy hát lehet, hogy egyébként szabályos is. Ha valaki esetleg ezügybe tud valami biztosat, az írja már meg hozzászólásba, azt megköszönném, hogy ilyen rácsot fel lehet-e tenni legálisan, vagy sem. Erre kíváncsi vagyok. Nem mondom, a Royal Enfieldhez láttam. Meg nem tudom, lehet, hogy a BMW-khez is van ilyen rács. Ugye ilyen túramotorokhoz. Csak az, hogy van, az nem biztos, hogy azt jelenti, hogy legálisan is föl lehet szerelni. De hát nem tudom, vizsgálódott, akkor leszedem. Most festették újra nekünk fel itt a felező vonalakat. Még pont pénteken. Most milyen szépen világítanak, bár nem tudom, hogy a kamerán mit lehet látni. Autós félre, hát szerintem miattam, de én nem fogok úgy kilőni. Ja. Így, a másik úgyis elkanyarodott. Gyalogos meg ott megy át a sötétbe. A piroson, gratulálok. Szerintem ezt a kamera nem látta. De én igen. Fölhajtottam a sisakplexit egyébként, azért így jobb sötétbe. Nem tudom, hogy ez a hangban mennyit zavar.
Na itt a Trafipax nekünk mosolyog, úgyhogy jól jöttünk. Én meg itt visszafordulok. Mert hogy ez csak tényleg egy ilyen villám videó akart lenni. Hogy megnézzük, hogy milyen a műszerfal, illetve tényleg a lámpára voltam kíváncsi. Hát, ha rajtam kívül mást is érdekel, hogy ennek a megúró esetnek, de mondhatnám azt, hogy V230, meg Kawasaki V230-nak milyenek a fényei. Úgyhogy én most elköszönök, sziasztok! Mindenkinek szép napot kívánok! Ciao.